November 1-én minden szenteket, 2-án a halottak napját ünnepeljük. Az ilyenkor kelendő termékek az idén is nagy számban fogynak. Az élő tálakat például többen viszik, mint a bedíszített szalmatoboz és koszorú alapot, mondta Rigler Eszter. Vágott virágot mindenféleképpen szoktak vinni, holland krizit, illetve nagyfejű krizantint, ez a legkelendőbb vágott virágból, illetve élő temetői tálak, amik így nagyon fogynak, illetve szeretik az emberek, mert elég tartós vizes oázisban van, vázákat, vázabetéteket, mécseseket, mécsesbetéteket, illetve száraz virágból készült, ilyen száraz virággal díszített kerámia tálakat visznek még nagyon sokat. Az elhunytak hozzátartozói az ünnepeket megelőző napokat a nyughelyek rendezésével töltik. Na, holnap viszem ki, már voltam egyszer már anyósomnak a sírját megcsinálni, de én a napján szokok mindig előtte való nap kihozom, és akkor szerdán meggyújtunk gyertyát a családdal. A szokáshoz kapcsolódó népi hiedelem szerint a gyertyagyújtásnak az a célja, hogy a véletlenül kiszabadult lelkek visszataláljanak sírjükba, ne nyugtalanítsák az élőket. Amúgy lélekbe készülünk rá, és hát lehet, hogy a napján nem fogok tudni kijönni, mert nem úgy leszek, de akkor is otthon gyújtok gyertyát azokért is, akikhez nem tudok elmenni. Minden szentek Magyarországon 2000-ben, fél évszázad után lett ismét munkaszüneti nap.